Áldás békességet, testvéreim! Nagy szeretettel köszöntöm kedves testvéreket, mindannyiukat, és nagy örömmel szolgál, hogy e népes gyülekezetben szólalhatnak meg a kicsinyek. Fogadjuk szeretettel az ő tolmácsolásukban majd a karácsonyi történetet. Most pedig énekeljük a 327. ének első Első. Mindenható Istentől, aki Atya, Fiú, Szent Lélek, teljes szent háromság, egy, örök és igaz Isten. Amen. Imádkozunk, testvéreim! Hatalmas Istenünk, áldunk és magasztalunk téged karácsony csodájáért. Köszönjük néked, hogy egyszülött fiadat, Jézus Krisztust küldted el ebbe a mi földi világunkba, hogy elhozza közénk a mennynek fényét. Könyörgünk hozzád, hogy te vidd véghez bennünk, hogy a mennynek fénye ragyogjon be a lelkeinkbe, és hogy meg tudjuk őrizni azt a világosságot, amely tőled származik, kegyelmed által. Kérünk, hogy légy most segítségül majd nékünk, segítsd a gyermekeket, segítsd a velük foglalkozókat, mindnyájunkat, hogy mindazt, amit mondanak nekünk, mindazt, amit hallani fogunk, úgy fogadjuk a szívünkbe, mint kicsiny gyermekek bizonyságtételét. Hiszen te magad mutattál a gyermekekre, amikor azt mondtad, ha ilyenek nem lesztek, semmiképpen nem mehettek be a mennyeknek országába. Légy áldott hatalmas Isten a gyermekekért, és légy áldott hatalmas Isten a karácsonyi gyermekért, Jézus Krisztusért, aki életünknek megváltója, szabadítója lett. Kérünk, áld meg alkalmunkat a te szent lelked világosságával, légy itt közöttünk a te szereteteddel. Amen. Foglaljunk helyet, testvéreim! Felolvasom a karácsonyi történetet, ahogy Lukács evangéliuma második részének a 8. és azt követő verseiben találjuk. Valának pedig pásztorok azon a vidéken, akik künn a mezőn tanyáztak, és vigyáztak éjszakánként az ő nyájuk mellett. És íme az Úrnak angyala hozzájuk jöve, és az Úrnak dicsősége körülvevé őket, és nagy félelemmel megfélemlének. És mondta az angyal nékik, ne féljetek, mert imé hirdetek néktek nagy örömet, mely az egész népnek öröme lészen. Mert született néktek ma a megtartó, ki az Úr Krisztus a Dávid városában. Ez pedig nektek a jele. Találtok egy kisgyermeket befújálva feküdni a jászolban. És hirtelenséggel jelenék az angyallal mennyei seregek sokasága, akik az Isten dicsérik, és ezt mondják vala. Dicsőség a magasságos mennyekben az Istennek, és a földön békesség, és az emberekhez jó akarat. És lőn, hogy amikor elmentek az angyalok őtőlük a mennybe, mondának a pásztor emberek egymásnak, menjünk el mind Betlehemig, és lássuk meg a dolgot, amelyet az Úr megjelentett nékünk. Elmentek azért sietséggel, és megtalálták Máriát és Józsefet, és a kisgyermeket, ki a jászolban fekszik vala. És ezt látván, elhirdeték, ami nékik a gyermek felől mondatott vala. És mindenek, akik hallották,
elcsodálkozának azokon, amiket a pásztorok nékik mondottak. Mária pedig mind ez igéket megtartja, és szívében forgatja vala. A pásztorok pedig visszatérének, dicsőítvén és dicsérvén az Istent, mindazok felől, amiket hallottak és láttak, és ami nékik megmondatott. Kedves testvéreim, néhány nagyon fontos szempontot szeretnék mindannyiótoknak a szívére helyezni ebből a történetből, ami örök tanulságul szolgál nekünk. Az első és a legfontosabb ezeknek a pásztor embereknek az a tulajdonsága, hogy figyelmesek voltak. Tudtak figyelni. Fontos számunkra is ez, hogy életünkben minden tevékenységeink közepette tudjunk figyelni. Oda tudjunk figyelni dolgokra, amit Isten a számunkra készített. Ezeknek az embereknek a számára is Isten valami fontos dolgot készített. Egy üzenetet kívánt nekik átadni az ő angyala által. És ezek a pásztorok észrevették, hogy egyszer csak valaki közeledik hozzájuk. Isten angyala volt. Nincs leírva, a Bibliában nem találjuk nyomát annak, hogy hogyan is nézhetett ki ez az angyal. Nem biztos, hogy voltak szárnyai, nem biztos, hogy volt glóriája, vagy valami tényes ruhája. Isten angyalai a legkülönbözőbb formában jelennek meg, nem mindig különösebben ünnepinek tűnő öltözékbe. A lényeg az, hogy valaki oda megy közéjük, mert hiszen itt először egy angyalról van szó, aki oda megy a pásztorok közé, és elkezd velük beszélgetni. Sőt, azt mondja nekik, hogy én most nagy örömet hirdetek néktek. És elmondja, hogy megszületett az Úr Krisztus a Dávid városában. Megszületett a szabadító. Pásztorok, ha nem vesznek komolyan minden apró mozzanatot ezekből a dolgokból, akkor talán, hát úgy legyintettek volna rá, hiszen könnyen azt mondhatták volna, hogy ó, hát annyi kisgyermek születik napjainkban is. Most mi a különös ebben? Vagy egyébként is még mit hozhat számára az élet? Ki tudja, hát egy kicsin gyermek, mennyi kockázattal jár annak a felnevelése, felnevelkedése, ki tudja, hogyan alakul majd a sorsa, hogyan alakul az élete, lesz-e belőle szabadító vagy sem, nem lehet azt tudni. Nagy öröm, hát azoknak a szülőknek az öröme, vagy annak a környezetnek az öröme, ahová adatott. Nos, nem így gondolkoztak ezek az emberek, hanem átérezték, hogy itt valóban komoly dologról van szó. Mert Isten sokszor a nagyon komoly dolgokat parányi kezdetekből indítja el. Parányi kezdetekből. A délelőtti Isten tiszteleten említettem ugye a mustármag példázatát. Kicsiny magvacska, szemmel alig látható, mégis hatalmas növényé növekszik. De számos ilyen van a Bibliában, Jézus példázataiban számos ilyesmivel találkozunk, hogy parányi kezdetekből nő fel maga az Isten országa is. És a pásztor emberek megtanulták becsülni a parányi kezdeteket. És komolyan vették az angyalnak üzenetét. Nos, mi történik erre? Hogyan válaszol Isten erre a lelki befogadó készségre? Úgy, hogy egyszerre mennyei seregek sokasága jelenik meg. Mennyei szózat hallatsz, amely azt mondja, az zengi ezeknek az embereknek a fülébe. Dicsőség a magasságos mennyekben az Istennek, és az emberekhez jó akarat. Mennyei seregek énekelnek és zengenek, fény veszi körül őket, és alig ocsudnak fel belőle. Már is a szívükben valami különös indítatást éreznek arra, hogy ez az örömet, ezt az élményt ne tartsák meg maguknak, hanem majd tovább adják, tovább vigyék. De mindenek előtt megvan bennük egy egészséges érdeklődés, azt mondják, no,
Hát járjunk utána ezeknek a dolgoknak. Nosza, menjünk el mind Betlehemig, és nézzük meg, magunk is győződjünk meg róla. Testvéreim, keresztény hitünknek az alapjai valóban meggyőződésen állnak, és meggyőződések sorozata az, amely a kereszténység hatalmas világméretű építményét felépítette és tartja. És ez a bizonyosság felülről van. De ez a bizonyosság ott kell legyen az emberek lelkében is. Tehát nem valamiféle vak hiedelem, hanem boldog bizonyosság az, ami a karácsonyi örömüzenetben elhangzik, és mindaz, ami ezután történik, számunkra is példa, követendő példa. A pásztorok elmennek, tiszteletüket teszik a kis Jézusnál, és utána elhatározzák, hogy elmennek máshova, elköszönnek onnan, de hírül viszik, hírül adják a megtartónak, a megváltónak megszületését, és hűséges sáfárai ennek az örömhírnek. Nem hallgatják el, nem szégyellősek, hanem elmondják bátran az örömüzenet. Az igazi hit és a belőle fakadó készség az örömüzenet elmondására mindig is ilyen volt és ilyen. Erre azonban a kicsinyeket időnként nevelni kell. Tanítani kell, sőt, a kicsinyektől példát lehet venni a felnőtteknek, mert a gyermekek sokkal bátrabbak gyakran, mint a felnőttek. Milyen különös csoda történik itt, ha belegondolunk, amikor mennyei seregek sokasága jelenik meg. Szinte valami olyasminek az élményét élik át ezek az emberek, hogy megnyílik az ég, és néhány pillanatra a menny világa és a föld világa szinte összelép, és egy helyre koncentrálódik. A menny világa és a föld világa. Jelezve azt, hogy igen, a jövendő rendje valamiképpen ez. Az örömüzenet lényege, mindaz, ami ezután történik, valami ilyen és hasonló folyamatnak a kezdeménye, a menny világa akar valamiként bejönni ebbe a mi földi világunkba, hogy ezt a földi világunkat szebbé, igazabbá tegye, hogy élhetőbbé tegye az emberek életét, az emberiség sorsát. A menny találkozik a földdel. Karácsony csodája ez. Őrizzük meg a szívünkben, a lelkünkben, adjunk hálát érte, figyeljünk oda az apró kezdeményezésekre, vegyük észre Istennek angyalait, akik hozzánk küldettek az örömüzenetével, és adjunk hálát a szívünkben Istennek, hogy ilyen hatalmas dolgot cselekedett velünk. Amen. Most pedig hallgassuk. Feladatot kaptam, hogy itt mindenkit most én üdvözöljek. Nagyon nehéz volt bevezetőt találni ahhoz, hogy a gyerekek műsorát felkonferálja, de imába segítséget kértem. És a válasz erre két igevers volt, ami a János Evangélium a 17. részének a 25. és 26. verse. Ez így szól. Igazságos atyám, és a világ nem ismert téged, de én ismertelek téged, és ezek megismerik, hogy te küldtél engem. És én megismertettem ővelük a te nevedet, és megismertetem, hogy az a szeretet legyen ő bennük, amelyen engem szerettél, és én is ő bennük legyek. Amikor az ember megtalálja azt a társát, akivel gondolja, hogy le tudná élni az életét,
akkor mit tehetnénk teljesebbé a kapcsolatot, hanem az, hogy egy gyermeket szeretne. Aztán a várakozással teljes időszakban eltervezgetjük, hogy milyen lesz. És gondolatban már a világ legcsodálatosabbikának látjuk, és mindig azt mondjuk, hogy az enyém lesz a legszebb, a legokosabb, a legügyesebb. Aztán, mikor közeleg az idő, akkor ez eltörtül, és az a legfontosabb, hogy egészséges legyen. Amikor megszületik, akkor azt mondjuk, hogy pont őt vártam, ő az enyém. Most az ünnepen pedig a szívünk majd szétdurran a büszkeségtől, hogy itt látjuk, itt áll, és ő köszönti a karácsonyt. De elgondolkoztunk már azon, hogy ez a gyermek nem az enyém. Nem magamnak köszönhető, hogy van. Istentől kaptad. Óriási feladatot kaptál azzal, neveld nekem. Amikor megtudtad, hogy lesz, hálát adtál Istennek? Amikor megszületett, megköszönted, hogy egészséges? És kértél imában segítséget a neveléséhez? Odaadtad neki már a gyermekedet? Ő odaadta neked a fiát. Ezt ünnepeljük most. A gyermek az új reménység, az új élet csodája. Isten feláldozta a fiát érted. Neked nem kell feláldoznod a gyermeked. Neked az a legfontosabb, hogy engedd és segíts Istenhez. Nagyon fontos az, hogy nem küldöm, hanem hívom a templom. A karácsony a szeretet ünnepe, mert Isten úgy szeretett bennünket, hogy odaadta, érted a gyermekeidért az egyszülött fiát. Ezzel pedig az örökké valóságot tette az időbe, és új értelmet, új töltést adott neki. Kívánom, hogy mindannyiunk szívében meg tudjon születni Jézus, és ezzel elfogadjuk Isten szeretetét. Most következő szerény kis műsorunkban gyermekeink pársoros verssel fogják azt bizonyítani, hogy ő bennük már elindult valami. És remélem, hogy a jó Isten kegyelméből ezt át is tudjuk önöknek adni. És hát akkor fogadják szeretettel kis műsorunkat. Kezdjük az imádkozásra buzdító verset, tegyük le a tüzeket. Kis telefonomban nekem két összetett kezem, minden a földön mondok el, mert váltom hallja fenn. Ha hívom őt barátomat, ő mindig válaszol, s elhangzik már haló, haló, s a szívem hallja jól. Csingilingi, csingiling, szól kis telefon, összekulcsolom kezem, s felhívom Jézusom. Mondjuk el a verset is. Kezeinket összetéve, imádkozunk szépen, hisz valaki meghallgatja, van Isten az égben. Megigazdal az imádság, megtisztul a szívünk, a jó Isten közelében békességben. Kérünk, add meg nekünk. Megvalljuk, hogy bűnösök vagyunk, ismerjük önmagunk, de gyermekeidért fogadtál, így hozzád tartozunk. Szent fiat földre küldted értünk, hogy megváltónk legyen, erre emlékezünk ma is ezzel a ünnepen. Szeretnénk úgy dicsérni téged, miként az angyalok, és Betlehembe menni, mint a bölcsek és pásztorok. Engedd, hogy legyen találkozásunk Úr Jézusunk véle, és végül adj mindannyiunknak áldott szent ünnepet. Amen. Valahogy mondjuk el hangosan a választ. Mert Menedéket itt teljesnek. A városban végig jártam, de szállásra nem szalad. Nincs más, fel, sehol, semmi. Bizony ebben kell beérni.
gyorsan, elfogadós. Sajnálkozott, neki is gondot okozott, de csak kezét telegette, sok vendégét emlegette. József csinkett és bánatos, Mária szem a hangtos, csak az istáló mosolya, az állatok is boldogok. Mintha megjelették volna, hogy megnőtt a fontossága ennek az egyszerű helynek, hol két ember megpihelhet. Csendben vannak, ne zavarj, álmukat ne háborítsak, ragyogó csillag felette, olyan, mintha templom lenne. Karácsony éjjel nagy fényességgel özönlött el a betleheni táj. Pásztorok népe remegve félve húzódott össze, mint az ilyat nyáj. Angyali szóval érthető módon hangzott az égi örömüzenet. Ne féljen senki, örüljön ég, föld! Az üdvözítő megszületett. Isten küldötte, hozta a jó hírt, kísérte őt nagy mennyei sereg, így adta tudtul az embereknek, hogy Isten lénye örök szeretet. Karácsony éjjel az ég a földdel, mennyei fényben így találkozott. A jászolt bölcső egyszerűség egy dicsőséges, így lett a korot. Megül az angyal, eljött hozzá. Csillagot követtek. Ez a csillag különleges, jelenléte nevezetes. Hosszú utat tettek érte, nem fáradtak mégse. Ahogy napok, hetek telnek, egyre jobban közelednek. Bizalommal azt remélik, hogy a céljukat elérik. Az a csillag szebben ragyog, tisztában, mint más csillagok, a ragyogó csillag fénye lett életünk útjelzője. Csillagok ma is ragyognak, útjelzők is magasodnak. De életünk hosszú útját vajon merre igazgatják? Tudunk különbséget tenni? Az igazit felismerni? Ha életünk legfőbb célját, megtaláljuk a csillagát. Határozott utat mutat, megőrizés létbe juttat. Az a csillag tisztán ragyog, meg mint más csillagok. Betlehem csillag fényen legyen életünk vezére. Az a fényes hajnal csillag mindörökre velünk marad. Gyönyörű, szép, titokzatos ég,
kedves kis falunkban, karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni, az én kedves kis falunkban nem esélyes boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorba indulnak el ifjak félne, az én kedves kis falunkba hálát adnak a magasság istenének. Mintha itt lenn a nagy Isten, szent kegyelmes súgra szállna, az én kedves kis falunkban csak szeretet lakik máma. Ezüstöt ölt a téli föld, havas kis út a hegyre fut, karácsony int, felénk megint, keresi árva elhagyott a betlehemi csillagot. Köthamba hull, és rajta túl, mint zúzmarás, fehér varázs, erdők, mezők az érkező, elkezdik ma ékesen, őt keresem. Már megjelent, zenél a csend, reményed ő, zúg a fenyő. Ilyen fehér, dalol a dél, és szól az út, mint lábtapos, alázatos. Lombja vesztett, átvidereg a jegenyén, ilyen szegény, róla zenél a szél, a tél. Zenélj te is, szegény szívem, eljött igen. Mennyben lakó én Istenem, vedd fülekbe dicséretem, téged dicsér egész világ, neked köszön a kis világ, erős vihar, kis gyenge szél, tenger tartja, hozzád beszél, az ég s a föld. Angyal szózat hangzik, Betlehemnek pusztáján, hol pásztor nép tanyázik. Pásztorok, ne féljetek, vígan örvendezzetek, mert földre jött, itt elküldött az Úr. Az Isten néptek a ti üdvösségtek. Hideg jászol szalmáján, ég gyermek alszik, körülötte szállásán, halk ének szava hangzik. Imádják a pásztorok, tiszta szívű jámborok. Örvendeznek, hálát zengnek, az Úr nagy jó voltáért, egyszülött fiáért. Megyünk mi is jászoljához, örvendező szívvel, boruljunk le lábához, mély hódolattal, hittel. Istenő és megváltó atyánál közben járó, nem félelmes, nyájas, kedves kis gyermek jött ma hozzánk, biztatom mosolyog ránk. Ha én akkor éltem volna, és heroldas lettem volna, nem cselekszek álmok módra, hanem gyorsan nyeregeltek, teveháton elügetek, én is Betlehembe megyek. És amikor megérkezem, koronán elébe teszem, és Jézusomat így kérlelem. Mivel te az égből jöttél, még mielőtt megszülették, mindenek királya lettél. Neked adom országomat, koronámat és kardomat, és minden alattvalómat. Kedves József és Mária, jöjjetek a palotámba, a legszebb vendégszobámba. De ha fényes pompa nem kell, nyugalommal, kegyelemmel a szívek trónját fogad el. Jóság az ígértség fele, vérontás és bosszú helyett uralkodjék a szeretet. Egy életem, egy halálom, magamat is odaszánom, te légy az én nagy királyom. Jézus szolgál így szép ékesen, mint a kicsi lámpa, tisztán fényesen, e bűnös világnak sötét éjjelén, ki világítson a maga helyén. Jézus szól világítségek temét, világosságomnak a diszfényelén, tudja a földnek sötét éjjelén, ki világítson.
igazán még vége, kevés az, hogy meghallgatjuk és gyönyörködünk benne, kevés az, hogy elfogadjuk Isten ajándékát, kegyelmének irgalmának, élvezzük a hasznát. Engedjük, hogy életünkben Úr legyen az ige, törekedjünk szolgálatban megismerésére. Figyeljünk akaratára, cselekvésre készen, adjuk át neki magunkat igazán egészen. Karácsonyi történetnek így nincs soha vége, folytatódik és beteljesül az élet beszéde. Így volt jelen karácsonykor a két világ népben, Izrael is, pogánok is hajoltak föléje. Mostanában a világot három felé osztják, teremtettségünk egységét sokféleképp rontják. Mégis, mikor eljön Szent Karácsony napja, egységbe von minden embert a szeretet karja. Figyeljétek, milyen csend van az utcán szent este, hazasiet minden ember családját keresve. Haragosok kibékülnek, fegyverek nyugodtnak, a szétszoltságban lézengő egymáshoz hullodnak. Jézus születése ma is azt jelenti, hogy nekünk is el kell Betlehemig menni. Hogyha igaz hittel találkozunk vele, feltárul előttünk karácsony lényege. Mindez azért lehetséges, mert úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne veszem, hanem örök élete legyen. Hőség legyen az Istennek, nincs hőség legyen az Istennek, az angyali seregek, mit amíg énekelnek, nincs hőség, nincs hőség Istennek. Végesség földön az ember. Karácsony az égen
bennünket is áld meg, világ megváltója. Hadd legyen a lelkünk ezzel békességben, hadd legyen karácsony, hadd legyen karácsony mindnyájunk szívében. Kellemes nőket kívánunk! Úgy gondolom, hogy mindnyájunk nevében megköszönhetjük a gyerekeknek ezt a szép műsorát, Terikének, Noéminek és mindazoknak, akik segítettek a felkészülésben. És a Jóistentől kívánok mindenkinek áldott karácsonyt. Isten kegyelmének ereje legyen és maradjon mindnyájunkkal. Ő őrizzen, tartson meg bennünket, hogy a következő esztendőkben is együtt tudjunk örülni a gyermekekkel a karácsonynak. És őrizzük meg a szívünkben a karácsonynak lényegét, ahogy elhangzott a gyerekek részéről. Most záró énekként, testvéreim, a 318. éneket énekeljük. A 318. éneket, mindjárt előtt. Rövid versek vannak, úgyhogy